Sziasztok, Áron vagyok, és ebben a videóban a DEIA inverterek legalapvetőbb beállításait fogom bemutatni nektek. Ezt egy olyan dokumentum segítségével fogom megtenni, eh, amit azért készítettem, hogy tudjátok használni a telepítés során, tehát ezt meg tudjátok kapni a szélszes srácoktól is, hogyha elkéritek PDF vagy PPT formátumban, ki tudjátok nyomtatni, vagy egy telefonon, tableten magatokkal tudjátok vinni, akkor ott is tudjátok használni, vagy pedig elmentitek ezeket a videókat. Kezdjünk is bele. Itt a dokumentumnak a legelső oldalára a DEIA inverter menürendszerének az áttekintését tettem be, hogy a telepítéskor ide bármikor vissza tudjatok lapozni, hogyha esetleg kicsit elveszve éreznétek magatokat ebben a menürendszerben. A beállítások a kezdőképernyőn a jobb felső sarokban a kis fogaskerék megérintésével érhetők el, tehát hogyha bekapcsoljátok az invertert, akkor alapvetően ez a kezdőképernyő fog titeket fogadni, akkor hogyha az érintőképernyőn ezt a fogaskerék ikont megérintitek, akkor ebbe a System Setup menübe fogtok átkerülni. Innen első lépésként javaslom, hogy a későbbi zavartalan munkavégzés érdekében a következőket végezzük el. Először is lépjünk be a Basic Settings menübe a csempének a megérintésével, és itt vegyük ki a pipát a Beep és a Lockout All Changes pontokból. Ez a beep ez arról szól, hogy ha valamilyen hibája, alertja van az inverternek, akkor sípolni is fog. Nyilván, amíg a helyes grid kódot, akkumulátort, stb. Nem adtatok meg neki, addig ez folyamatosan sípolni fog, hogyha ezt nem veszitek ki. A Lockout All Changes az pedig arról szól, hogy egy pár perc után lezárja az inverternek a menürendszerét, tehát semmilyen módosítást nem fogtok egy pár perc inaktivitás után tudni elvégezni, kivéve, hogyha ezt a Lockout All Changes-t visszatérve a Basic Settings-be újra kiveszitek. Ez kérni fog egy jelszót majd, ami 4 darab 7-es, ez benne van az inverternek a használati utasításában is, illetve az interneten is megtalálható. Tehát egyébként arra, amire a valóságban ki lett ez találva, hogy az end user ne tudjon belemászni a beállításokba, arra nem annyira alkalmas, de azért mégiscsak arra jó, hogy valamilyen szándékosságot feltételezzen, hogyha módosítás történt. Jó, ezután a timesync-et és az autodimet, illetve a 24 órás időformátumot érdemes bepipálni. A timesync az arra való, hogy ha föltettétek ezt az invertert az internetre, akkor utána automatikusan saját időbeállításait a DEIA Cloud Server időbeállításaival felszinkronizálja. Ez fontos. Az autodim az pedig arra való, hogy az inverter érintőképernyője inaktivitás után, néhány perc után automatikusan elsötétüljön. Jó, ezt is érdemes bepipálni, azért, hogy ennyivel is csökkentsük az önfogyasztást. A 24 órás formátum az csak az én preferenciám, azt nem muszáj beixelni vagy bepipálni. Jó. Következőben állítsuk be a megfelelő hálózati kódot. Az X megérintésével a Basic Settings menüből vissza tudunk lépni a System Setup menübe, és itt a Grid Setting csempét kell megérintenünk. A Grid Setting menüben a beállításokat az alábbiak szerint szükséges elvégezni. A grid módot állítsuk a VDE 4105-re. Ezt úgy tehetjük meg, hogyha megérintjük a fehér mezőt, amiben benne van a alapból General Standard beállítás, a képernyő alatt található fizikai le- és felgombokkal megkeressük a forgómenüből, tehát ezt a VDE 4105-öt. A grid frequency-t állítsuk be 50 Hz-re, mellette lévő pöttyre kell kattintani, a grid levelt pedig a Line Neutral 230 és Line 400-as értékpárra. Ezt megváltoztatták valamiért újabban 398-ra 400 helyett, de lényegtelen ugyanúgy fog működni. Fontos, hogy ellenőrizzük az IT
Systemnél a pipát, tehát hogyha nem IT rendszerben dolgozunk, akkor ezt mindenképpen vegyük ki. A phase type a fázis szekvenciát, fázis sorrendet állítja, az inverter erre érzékeny. Hogyha a grid phase wrong hibát fogjátok kapni beüzemeléskor, akkor kettő lehetőségetek van, vagy az éppen beállítottól ellenkezőre, eltérő lehetőségre állítjátok itt a phase type-nál, vagy pedig fizikálisan felcserélitek a fázisvezetőket. Nyilván ez utóbbi bonyolultabb, tehát nem javasolnám. Alapvetően ezek voltak a telje-inverternek a basic beállításai. A következő videóban a magasabb szintű beállításokkal fogjuk folytatni.